Sziasztok! Hadd kezdjem azzal, hogy nagyon örülök ennek a tesztnek. Miért? Kötődésem van az autóhoz, vezettem is már ilyet is, első generációst is, ezelőtti generációst is, és egy közös volt mindig bennük, jó autók voltak, az egész. Ez is nem tesz kivételt, sőt ez még rátesz egy lapáttal az előző generációkhoz, bár kezdjem onnan az egészet, hogy olyan innovációkat, újításokat tartalmaz ez az autó, amit valamiért a többi autógyártó egyszerűen nem vett figyelembe, nem mindenki, tisztelet a kivételnek, mind motorban, mind megoldásokban, kényelem szempontjából olyan dolgokat hozott be, amit a többi gyártó inkább csak követett. Kezdjem csak a kulccsal. Szokásos Hyundai-os kulcs egy logóval, ugye már megszokhattuk, de olyan szép funkciókat tartalmaz, mint a régi Volkswagenekből, amit mindenkitől irigyeltünk, hogy mikor lenyomva tartod a kinyitó gombot, akkor lehúzza neked az ablakokat például. Most kicsit így futkározok a dolgok között, de figyeljétek meg, csak azért, hogy a kulcsból induljunk ki. Mindenki kalimpál a lábával, ez nekünk miért nem jó? Ott állítom meg, ahol akarom, és vissza is tudom csukni, nem csak felnyitni. Ezt a negyedik generációs Tucsont fogjuk ma megnézni, ezúton is köszönöm a helyszínt a Deság Resortnak, mert itt fogjuk körbejárni az autót, utána megnézzük belülről és vezetési élményre is, ahogy már megszokhattátok. Nézzétek meg, Buksi, hogy élvezi a tesztet. Most már 6. éve van a piacon. Jó, a facelift az még csak másfél éve, de maga ez a modell, ez a pofa, mondjuk úgy, hogy pofa, ez 6 éve van a piacon. Konkurenciáihoz képest, mint egy Tiguan, Karoq, RAV4, engem szó szerint a design fogott meg. Nézzétek meg ezeket a töréseket rajta, fogunk róla egy kicsit később beszélni, de tényleg a design és az a Hyundai-os vezethetőség, ami nem számít, hogy ez egy ekkora test, ugyanúgy egy Inster vezethetőségével bír. A helyszín mellett szeretném megköszönni a Csibész Autónak, a Csibész Hyundai képviseletének Csíkszeredából, hogy ideadták nekem ezt az autót tesztre. Fogjunk is neki a videónak, viszont ha még nem iratkoztál fel a csatornára, akkor itt a ritka alkalom, hogy ezt megtedd. Ezzel is segíted a munkámat és azt, hogy ez a csatorna hosszú távon is életben tudjon maradni. Köszi szépen, kezdjük is! A Tucson mint modell 2004-ben jelent meg, és ahogy már említettem, nekem is volt kötődésem hozzá. Régebb egy használt autóparkban dolgoztam, és ott volt szerencsém kipróbálni egy roncsautó programba leadás előtt lévő Tucsont. Soha életemben nem érdekeltek, őszintén, főleg az első generációs, akkoriban az SUV nem is volt divat, se semmi. De amikor megláttam a V6-os plakettet a hátulján, és felnyitottam a motorháztetőt, hát igen, abban egy 2.7-es benzines V6-os motor volt, társítva egy 3 fokozatú automata váltóval, valószínűleg svéd vagy amerikai piacos lehetett, de az egyes az 85-ig volt, arra emlékszem mai napig, és arra a hangra, amit abból a dupla kipufogóból kiadott. Megkerestem a videót, ezt hallgassátok meg! Az első, a második és a harmadik generációból több mint 7 millió darabot adott el a Hyundai 2020 előtt, mielőtt ez megjelent volna, és a tervezőre, a designerre kitérve Sang-Yup Lee-ről beszélünk, aki 2016-ban került a Hyundaihoz, maga a neve nekem soha semmit nem mondott, most amíg el nem olvastam, viszont milyen autók csatlakoznak a nevéhez? Chevrolet Camaro 2010, a Bumblebee, amit a Transformersben is használtak, az ő design terve volt. Bentley Continental GT, az ő design terve volt. Bentley Continental GT Flying Spur, az ő design terve volt. És ha megnézitek ezt a vonalat itt, hogy itt szépen finoman elfut ez a 90 fokos ilyen pici cucc, Bentley Continental GT-n ugyancsak megtaláljátok. Volt, amiből merítsen, őt nem hiába hívták oda. 2017-ben megrajzolta ezt a Tucsont, és 2019-ben koncept formájában be is mutatták. Hát nem sokat változott ahhoz képest. Ezt az autót konkrétan én azt mondom, hogy egy szamurájkarddal rajzolta az ember, fogta magát, csak össze-vissza vágta mindenhonnan, kivéve a tetővonalat, azt olyan, mintha a végén csak így
beleengedte volna azért, hogy az a szép íves maradjon, de minden mást összeszabott, ha megfigyelitek. Kezdjük az elejével, de mielőtt elindítanám, figyeljétek meg, mennyire szépen egybe van ez a hűtőmaszk, és az ő ötlete volt az, hogy ne lehessen megkülönböztetni egymástól a lámpa és a sötéten lefújt hűtőmaszk elemeket, ami szerintem egy kurva nagy ötlet volt. Igaz, mikor először láttam, akkor se tudtam, mi van. Jó, tudom, nálam a kulcs. Szép, hogy a jel is ugyanerre a színre lett fújva. A facelifttel egy picit az első spoiler is változott. Ide került be a rövid és a hosszú fényünk. Ugye ezek csak nappali fénynek szolgálnak. Közben be is indult a motors, meg is állítom, hogy közben ne zavarjon be. Én, amit külön kiemelnék, és nagyon tetszetős, az ez a légbeömlő, ami igazi. Az ablaktörlők elrejtve a jó légellenállás jegyébe, és szépen fut a tető feketítve. Lehetett 19-es vagy 17-es felnivel kapni. Itt egyedül hagyott nekünk a költő egy ilyen 20 centis sávot. Ez az egy sáv van a mi dimenziónkban. A többi minden innen, onnan, amonnan megtörve, és Göbölyös Zsolt tesztjében láttam ugyanazt a gondolatot, ami engem is egyből eszembe juttatott. Ha én ezt az ajtót neki nyitom valaminek, vagy nekem nyittanak valamit, de az még hagyján, de ezt a hátsót egy ilyen helyen valami elkapja, ki az a szakember, aki nekem ezt még egyszer ugyanígy meg tudja csinálni. 500 féleképpen van összetalálkoztatva, és még mellé egy Ultimate Red színben, ami csak a szín 580 euró plusz áfa, tehát ezt kikeverni, ugyanígy felhozni, hogy az utána ne látszódjon. Gyanús, én inkább fognám, cserélném az egész ajtót, hogyha ez a sztori, de úgy, ahogy Göbi mondta, a szépség oltárán fel kell áldozni dolgokat, ez például egy ilyen dolog. Nagyok az ablakok, bentről is szépen ki lehet látni, valamint a méreteket érdemes itt még megnézni. Ha megfigyelitek, az autó hosszához képest a tengelytáv óriási. 2,68 méter a tengelytávunk, és 4,5 méteres az autónk. Ebből, ha megfigyelitek, a tengelytávon kívül mekkora óriási helyet elfoglalnak a kerekek, épp csak egy-egy pici túlnyúlásunk marad. Ez általában a szemünknek tetszik. Gyerekként is, konceptként is, akármit is rajzolnak, mindig a kerekek ki vannak tolva a szélére. Ez az autó ezt szépen megtartotta. Ide kaptuk meg a töltőnyílásunkat, túlfelül tudjuk tölteni az üzemanyagunkat. Ez a csík itt nekem tetszik, de egy csomó mindenki megjegyezte, hogy ez itt mi. Hát szerintem ez itt ugyanezeket a lámpa íveket és háromszögeket tükrözi vissza, mint mondjuk az első hűtőmaszk. Nekem tetszik, hogy ilyen sejem színű, nem az a tiszta telikróm, az a németes, hanem ez olyan egyedi Hyundai-os. Figyeljétek meg, hogy maga a design terv úgy volt kialakítva, mintha ez egy kétajtós autó lenne. Mintha ez lenne a hátsó sárvédő, ez az első, de ezt az Easternél is meg lehet figyelni, és itt van középen maga az a rész, amiben beülsz. Ez úgy valahogy semlegesnek tud maradni, ahhoz képest, hogy még klasszikus kilincsek vannak rajta, de külön megjegyezném, hogy nagyon-nagyon jó kézre áll, tehát jól esik megfogni, a sejmes, lent van, gyerekek se kell felfeküdjenek ahhoz, hogy ki tudják nyitni. A küszöb is még összehúzza az autónak a sziluettjét, valahogy úgy karcsosítja az egészet. Én szerintem ez egy nagyon-nagyon jól eltalált dizájnterv. Én a csávót simán alkalmaznám akárhova, mert ez bármit meg fog tudni csinálni. Nézzétek meg még a további szép megoldásokat. Jövünk itt hátul, van egy teljesen clean hátsó részünk, Hyundai-jel beleintegrálva az üvegbe, és itt van alul eldugva az ablaktörlőnk, a féklámpa mögé még hozzá, hogy egyáltalán ne is gondolj rá. Tehát nem az van, hogy itt látszik, hogy itt lelóg a motra, vagy valami, ami fogja izélni, nem. Féklámpa, mögötte az ablaktörlő, nagyon-nagyon szép. Én még egy annyit megcsináltam volna, hogy ez az üveg külön tudjon nyílni, mint egy régi 3-as BMW-nél például, vagy Renault Lagunánál, ugye milyen jó praktikus dolgok voltak. Ezt még itt megnyomni, és akkor ez így külön nyílik, elájult volna mindenki, de így ahogy van, egybe is rendben van. Ez elektromosan nyílik, az alapfelszereltséget kézzel nyitjuk, és ha már itt tartunk a felszereltségeknél, akkor háromféle tucszont lehet találni. Benzines, hibrid és plug-in hibrid. A benzines változatban van egy sima 1.6-os turbomotor, 150 lóerővel, 250 Nm nyomatékkal, 27.225 eurótól elérhető.
Ennek a konkrét autónak az ára az fáj, az 45 000 felett van, mert minden bele van kírva az égvilágon, a dupla tetőablak, ülés, szellőztetés, fűtés hátul 3 fokozatba, minden. A külseje gyönyörű, megfog, bárhol megnézik jobban, mint amiket felsoroltam, Tiguan, Karoq társai. Tehát a Mazda esetleg, aki még fel tudja venni a verseny dizájnba, de ő megint a kerekformákkal, ez a törött forma, ez mindenki sokkal jobban megjegyzi, sokkal jobban. Csomagtér. Azért is soroltam el a felszereltségeket, mert fontos itt. Tehát 616 liter a csomagtér a sima benzines változatnál. Ott, mikor ezt a tárcát megemeljük, itt, ami be van téve, akkor itt kapunk még egy csomó rekeszt, ami tele tudunk tölteni mindennel. Itt nálunk egy kicsi rekesz van a defektjavítónak, mert ide került be az akkumulátor, ugye. Tehát a hibrid és a plug-in hibrid esetében 48 literrel kisebb a csomagtartó, mint az eredeti nagy benzinesbe, de még így is nagyon nagy, plusz az ülések 40-20-40 arányban variálhatók, ledöntve 1700 liter fölé kerülünk, szépen le van géderezve minden, szépen leszigetelve, 12 voltos töltő, innen is le tudjuk engedni az ülést, hogy praktikusabb legyen, szóval komfort van, minőség van, azt érzed, hogy semmi nem spóroltak semmit. Oké, hogy nem 2 lej a cucc, de nem is spóroltak rajta semmit. Elektromosan csukjuk le, de azért még megvan a fogantyú, hogyha a klasszikus változatot választanánk. Mennyire gyönyörű ez az összekötött LED lámpa, ezekkel a lelövő csíkokkal, bárki megismeri bárhonnan ezeket a karmokat. Picit Peugeot-s, de mivel nincs 3 darab belőle, és másképp van egy picit tagolva, úgy összehúz, én inkább egy Kia-val téveszteném össze, sokkal inkább. De hát ők ugye testvérek. Ide megkapjuk azt, hogy Tucson, plug-in, hogyha hibrid lenne, akkor itt hibridet írna, s hanem semmit. Hyundai felirat. Nekem tetszik azt, hogy kivették azt a sok Kriegstrastot a hátsó spoilerből, ugye a 2020-as modellhez képest, ugyanúgy a belseje is sokkal szebb lett, praktikusabb lett. És nézzétek meg azt, hogy itt van a 2 darab kipufogó, és nem kamu. Szépen van levágva, alakba. Figyeltek erre az autóra, amikor kitalálták, és nem csak amikor kitalálták, hanem akkor is, amikor összerakták. A Hyundai-nak valahogy SUV szempontból, vezethetőség szempontból még mindig több a know-how. Gondoljunk csak bele, 2004-ben jöttek ki a Tucsonnal, akkor hol volt a Duster például? Hol volt a többi gyártónak az SUV-ja? Nagyon kevesen voltak, és ők már érezték, tudták. Tehát higgyétek el, amikor azt mondom, hogy lehet, hogy ők nem olyan gyártók, akik maguknak csinálnak mindent. Több mint 1000 beszállítóval dolgoznak. De egyike azoknak a gyártóknak, aki azért képben van, hogy merre halad a világ, mit szeretne a világ, mi tetszik a világnak, és mindig jön valamilyen innovatív megoldással, vagy megoldásokkal, amit utána a többiek lemásolva verik a mellüket, hogy milyen modern technológiát hoztak létre, miközben ők már 5 éve gyakorolják ezt a mesterséget. Tényleg profi. Ami fontos a beltért, mielőtt elkezdjük, szemfülesebb nézők már kiszúrhatták, hogy Sepsiszentgyörgyön a Sport Arénánál is van letéve már Tucsonunk, a Csibész oda is terjeszkedik, hamarosan nyitnak oda is egy Hyundai szalont, szóval addig is a BID srácoknál lehet érdeklődni, alul a telefonszámokon megtaláljátok. Ha pedig Csíkszeredában szeretnétek kipróbálni egy ilyen autót, vagy bármelyik Hyundai terméket, akkor Zsuzsikát, Dömét lehet hívni az alábbi számokon. Még egy másik fontos info, ez a plug-in hibrid változat a legnehezebb, ez majdnem 2 tonna, 1940 valami. A sima benzines azon 1500 kg körül van, az tényleg már teljesen másképp mozog, és az 1.5-ös motor is jól tudja mozgatni, a hibrid pedig 1625 kg, hogyha jól emlékszem a pontos számokra. De ami a lényeg, hogy például ezen az autón nem érződik a súlya, ugye ott a 150 lovas benzin, amellett ott a 72 kW-os villanymotor, és a 2 kombinált teljesítményével, hoppá, ez úgy indul meg, simán letagadhatja a súlyát.
kegyetlen. Nagyon stabil. Nincs ami hajtsad, egyszerűen ebben az autóban ezt nem érzed. Ezt a 80-90-et így érzed, hogy ezt olyan abszolút kényelmesen, nulla erőfeszítéssel és agymunkával tudja csinálni. És itt te is átállsz erre az opcióra. Száz. Hamar megy nagyon. Nagyon-nagyon szépen dolgozik. Ebben nem kell féljé. Olyan az úttartása, mint egy szedánnak. Ez is 90 fokos kanyar, kicsit befékezzük. Még én kormányoztam túl, tehát ez... Még nem érzem az autó határait, ez eszméletlen jó ez a kocsi. Most érzik már innen. Fék. Mind a gondolat. És itt nagyon a városkép része. Megnézhetitek itt Csíkszeredában, nagyon sok Hyundai van. És én alig várom, hogy már Udvarhelyen és Szentgyörgyön is ugyanez legyen, mert gyönyörűek ezek a kocsik. Gyönyörűek. És nézzétek meg méretbe is. Jó pár autó mellé odaálltam, hogy látszódjon a különbség. Van. Precíz kormányérzet. Nehéznek érzik az alja, de nagyon-nagyon pontosnak. És nem irányíthatatlannak, ez nagyon fontos. Ekkora test a város között iboktalanul szokott viselkedni. Bár az biztos, hogy ennél az autónál ugye a beltérre van fektetve a hangsúly, de ezt még más Hyundai-nál is észrevettem, az Insternél például, ott is ugyanígy volt. Ugye az autó hosszának a nagyja az a beltér. És érzik, a 2,7 méteres tengelytáv érzik, úgy ülök benne, mint egy fotelbe. Emlékszem, annak idején volt nálunk egy... Gondolkodom, mi is volt a neve? Nissan Murano, nem tudom kinek mond valamit ez a név. Az egy elég nagy luxus Nissan, abban is ugyanígy megvolt ez a comfort seat, kényelmi funkciója, hogy kinyitottad, hátrament az ülés, beültél, memóriás, megjegyezte. Tehát azt az érzést érzem ebbe az autóba, egy nagy prémium luxus érzést. És minden szempontból, minden szempontból. Nagyon érzékeny a fék, ez számomra egy jó pont, ezt nagyon szeretem. És érzik ez a fullos változat, ugye 150 lóerő, plusz a 75 kW-os villanymotor, 4x4-es hajtás, dupla kuplungos automata. Minden jó össze van konfigurálva ebbe az autóba, ami létezik tényleg. Plusz az Ultimate Red szín. Per pillanat több mint 44 000 euróba kerül, de 27.225-től már elérhető a Tucson első kerékkel, 6 fokozatú manuális váltóval és a turbomotorral, sima benzinnel, hibrid rendszer nélkül. Akinek tetszik a design, ahogy megy, ha városba használja inkább, az is tökéletesen elég lesz. Maxin annyit csinálnék, hogy egy automata váltót belekérnék pluszba, a manuális helyett, és akkor tényleg a kényelmi funkciója is megvan. De aki egy teljes, komplett élményt akar, az ebbe kell gondolkodjon. És nem fogja megbánni. Tehát minden rád van hangolva. Ezt az autót sokkal jobban vezetőorientáltnak érzem, mint bármelyiket, amit az utolsó, egy évbe teszteltem, ezt viccen kívül. Tehát minden ergonómiai szempontból nekem valahogy erősebb, mint a többi termékben. Egyből tudom gondolkodás nélkül, a klíma egység egyedül, amiben belekötnék, mert ez is hibrid, mondjuk azt, félig analóg, félig kijelzős, touchos. Én ezt meghagytam volna teljes analógnak, mint a kormányt, ahol csak nyomógombok vannak, tekerők. Ez valahogy bele van égve az embernek az agyába, a DNS-ébe, mint egy tudatalatti alaptudás, vagy nem tudom, hogy fejezzem ezt ki, de így sokkal jobb az egész vezetési élmény, hogy tudok mindent biztosan, nem kell keresgéljem. És ez az autó ezt teljesen adja. 12,3 incses hajlított kijelzők vannak előttünk, de
Ez már nem meglepetés. A kormányérzés viszont utánozhatatlan, ez igazi Hyundai-os. Bőrözött, szép varrású, minden úgy, ahogy kell. Úgy, ahogy kell. Nézem, valaki beleült az autón, az ülés annyira fent volt, nagyon szépen lehet állítani. Teljesen komfort, elektromos ülések, támlasztdőlésszöget lehet állítani, külön elektromos deréktámasz, és ki kell emeljem, hogy az anyós ülésen levőnek is. A varrás, a tartás, mondjuk még hosszúban nem nagyon mentem vele, egy keveset csak, de készülök a nyergestetőre, úgyhogy meg fogjátok látni, hogy hallám ott a kanyaros részen mit mutat. Én bízom benne, így érzésre az ülés az nagyon jó, ki van találva. A fejtámla rész, ami nekem egy kicsit olyan használhatatlan, túl hátul van. Szépen dolgozik, nem volt feltöltve az aksia sajnos, úgy hoztam el. Azért is van, hogy mindenre bekapcsol a benzinmotor, hogyha egy picit jobban odalépek. De amúgy teljesen elektromosan 70 km-t lehet elmenni ezzel a plug-in hibrid verzióval. 13,8 kW-os akkumulátor van benne. Elég, nem elég, döntsétek el ti, attól függ, hogy mekkora távol kell mondjuk ingázni, de én amondó vagyok, hogy 70 km-t, hogyha már tud az autó, és ott van lehetőség tölteni, hát azért a környező városokba el lehet jutni vele szinte ingyen. Most, hogy így felmentek az üzemanyag árak, hát igaza lesz annak, akinek pluginje van otthon, vagy teljesen elektromos autója és napelemrendszere. Most nekik lesz a legjobb. Panorámatető, ez is. És mennyire gyors, ezt külön ki kell emeljem, hogy mennyire gyorsan működik. Egy csomó autóban nagyon lassan működik, ott kell tartsd a kezed. Jó, nem mintha ez most egy olyan nagy dolog lenne, hogy szegény mi, akinek van egy panoráma teteje és lassan húzódik el, de tényleg gyors, tehát meglepően hamar működik. Millió egy funkciója van, millió plusz egy, amit én nagyon-nagyon unok, viszont abban megnyugtathatlak, hogy a rendszer az nagyon gyors. Tehát én unom végignézni őket, hogy mennyi mindent tud, az színeket be tudod állítani, külön mindenhol, hogy milyen színei legyenek, intuitív dolgokat, mikor kapcsolja a lámpát, miután ott hagytad a kocsit, minden. Amit el tudtok képzelni és játszani akartok rajta, lehet. Lehet. Engem inkább az érdekel, hogy mikor odalépsz, még eco módban is annyira szépen indul meg, hogy ezt nagyon sok autó megrigyelhetné, főleg az, hogy az erő el van oszolva. Tehát ez nem perget le, az automata vészfék. Érezte, hogy a körforgalomnál előttem nagyon hamar lassítottak, és be is fékezett. Gyere, Teslás. Nagyon jó a rendszere, a sávelhagyó, sávtartó, minden úgy működik, hogy éppen csak belerezeg neked, nem kitépi a kormányt a kezedből, nagyon-nagyon-nagyon szépen van kitalálva. Én imádom, amikor valamiről érzem, hogy ezt nagyon-nagyon szépen átgondolták, kitesztelték a végtelenségig, a finomságra mentek rá, a könnyedségre, az intuitív kezelhetőségre. Ez olyan ez az autó. Nem érzem olyan nagy testnek. Abból igen, ahogy mozog, de amikor vezetnem kell, ha a kormányra koncentrálok, akkor ez az autó, ez egy kis agilis, kisebb tárgynak érződő, irányíthatóbb, fékezhetőbb, gyorsíthatóbb autónak érződik, mint amekkora a valóságban. Nem annyira puha a futóműve, mint a Kona-nak, ezt tudom mondani. Vagy azt jobban nyomta az akupak, nem tudom, de ez így, ahogy van, ez sokkal jobb ez a beállítás. Sokkal. 5 csillagos az Euro NCAP törésteszten természetesen. A BlueLink-kel mindent tud ő automatikusan frissíteni, neked mindig a legjobb térképed van. Tényleg rendben van az autónak. Tényleg nagyon-nagyon rendben van. Hátul ülésfűtés 3 fokozatban. Itt ülésfűtés, ülésszellőztetés 3 fokozatban. Épp a masszázs hiányzik. Középen wireless töltő. Táblafelismerőnk, ami a legtöbbször szól. Tehát ez az autó annyira nem idegesítő. Táblafelismerő az, ami tényleg többször szól, hogy elhagytad a határt, azt kikapcsolod, és még egy fontos feature, de ide fel kell tegyem a kamerát, hogy ezt lássátok pillanatra, ide mindjárt félrehúzunk. És azért itt van érdemes megnézni így a 3 autót. Én ott vagyok a 4-dikkel, Tesóval, kinn a napon. Corando, Tucson és Duster. Látszik, a Corando és a Tucson azért méretben azért erősebb.
Azon a csomagtartó egy picit csaló, de nem. Ja. Szép gépek, nekem a korandó is nagy kedvenc. Annyi, hogy abból nincsen plug-in hibrid és hibrid. Sima benzin van és tiszta villany. Ezt akartam megmutatni, nézzétek, behúzom a bal gombot és pak. Lefékezek kormányból. Ezt még mondtam régebb is, azt hiszem az Insta tesztben, hogy mit csinál az ember, ha megijed. Például vezetésben. Legtöbb vezető belekapaszkodik keményen a kormányba. Na most ha arra gondolunk, hogy a Hyundai ezt nem véletlenül tette oda, akkor azt mondom, hogy tényleg, ha megjedek, nem csak, hogy padlót nyomok, hanem jettembe behúzom ezt a pedált, és nézzétek, hopp, hopp, megáll. Hopp, hopp, nagyon durva. Micsoda ereje van. És az is, hogy mennyire könnyen mozdul ez az autónak. Egyből ott van, ahova én gondolom, hogy szeretném, hogy kerüljön. És ez nem mindegy. Azért ez a funkció se rossz, hogy mikor leütöd az indexet, akkor ott megjelenik. És nem a tükörben, de ott meghagyták a tükröt is. Az nagy butaság lett volna, hogyha tükröt eltüntetik, és csak ezt az opciót hagyják meg. Ki is értünk a városból. Fú, hogy vált a váltó! Azt a mindenit! Azt a mindenit! Milyen szépen vált azért. Érződik, hogy ezek a dupla kuplungos váltók is mennyire begyorsultak. És ez az úttartás. Azt. Jó, hát addig várom a nyergest. Néhányan ismerhetitek is ezt az útszakaszt. Nagyon-nagyon igazán kipróbálja az autót tényleg futóműbe, kormányzásba, reakcióba, fékbe. Mindenben megmutatja itt egy autó, hogy mit tud. Megyünk neki a nyergestetőnek. Itt nem olyan rég nyáron Gergő egyik kedves követőm elhozta az i30 ennyét, és pontosan itt a nyergestetőn próbáltuk ki Csongival és vele. Fú, eszméletlen. Ott is meg kellett jegyezzem, mennyire jó a fék, és itt is. Egy Tucsonról beszélünk, és mégis a fék az egyik kedvencem ebbe az autóba. Ahogy reagál, ahogy lehet számítani rá, finom nyomásnál tényleg finoman működik, nem bolondul. Szeretem a gázreakciót is, de a fék az... Atya úristen, sok kormány persze. Minden Hyundaiba. Ugyanaz a puha, mégis kiszámítható, kezelhető. Figyeljétek, itt azért már elég jól el van romolva az út. Újra volt csinálva néhány éve, de itt is a gumizaj hallatszik, egyből ahogy egy rosszabb útra megyünk, a gördülési zaj az behallatszik, de másképp az autó profin van szigetelve. Jó az ülés pozíció is, én maximálisan lent vagyok, egy picit még tudnék lentebbről vezetni. Ahogy látjátok, itt még hó is maradt egy kicsi. Aj, de szép, Istenem, hogy szeretem. Nagyon kényelmes. Most halljátok a gördülési zajt? Nulla.
Talán ha egy helyet kéne mondjak, ahonnan zaj jön be, az hátul a csomagtartó. Nagy padlónál behallatszik a motor, de nem rezgeti a kasznit, csak hallod finoman. De egy szép járású, ugyanaz a TGDI fejlesztés, amit mindenki használ, mert mindenkinek bejött. Az oldaltartás az ülésben olyan, mintha egyenesben lennél. Nagyon szépen van tömve. Elektromos ülések, teljesen komfortok. Ezen kívül külön elektromos deréktámasz is van. Jaj, de szépen veszi. És a Konához képest, csak hogy Hyundai modellt említsek, itt nem érzem azt a súlyt. Sokkal könnyebb autónak érződik plug-in hibrid ellenére. Jobban el tudták osztani a súlyt valahogy. Hátul a csomagtartóba kicsit költözik a felszerelés, de nagyon szépen dolgozik. És a 100 az egyáltalán nem érződik benne. Annyira finom. Hyundai. Tényleg nekem a Hyundairól a finomság szó jut eszembe egyből. Kiegyensúlyozott finomság. Kétujjas. És mégis érzed, hogy kemény a kormány. Mégis ki tudod róla számítani az utat. Vezetési élménybe előbb járnak, mint a kínaiak, ez nem is kérdés. Mindenképp szerettem volna, hogyha van egy kis rész ebből a hosszúból is. Itt Kézdivásárhely és Csíkszereda között egészen Nyergesig olyan szép hosszú egyenes szakasz van az után is, ami elég ritka a környékünkön, Udvarhely környékén is, Csík környékén is. Ez a Kovászna megye az, ahol ilyen nagyon hosszú egyenesek vannak tényleg, és meg lehet küldeni a szemét. A rekuperációt beállítottam 3-as szintre, ez így pont jó, mert fékezés helyettünk, pont eleget, de mégse fogja annyira a vérdát, hogy már zavaró legyen. Például egy ilyen kanyar előtt elveszem, és pont annyit csinál, mint amennyit én belefékeznék. Ezzel is tudunk szépen töltögetni. De ha gyorsulni kell, és még sportba is átrakjuk. Nagyon-nagyon durván elindul, és nem akar lassulni. Ennek is megvan az a finom tulajdonsága, hogy megy magától. Szépen tolja a rendszer. És itt ezek a kanyargósokon én úgy csodálkozok, hogy ebbe az ülésbe hogy ülök, hát brutál, mintha egyenes lenne az út. Még mondtam kifele is. Egyszerűen élmény. Aki ilyen kanyaros úton jár és mindenképp szereti az SUV-t, az minimum ilyet kell vegyen.
szépen lehet adagolni, mindig amikor azt éreznéd, hogy már teljesen ki van törve, ha még egy picit törsz, akkor átesik egy határon, ami már nem kellemes, rátörök, és kellemes. Nem érzik semmi. Nincs ott az a határ, csak az én fejembe. Fáj, nagyon jó autó ez. Ez a Hyundai-os életérzés, i30-nál is elmondtam, egyszerűen elementális, ösztöni. Azt érzed, hogy ez beléd van programozva, nem lenne jogsid is, tudnád, hogy kell vele menni. Na, ez az, amit más autó nem tud. Hogy ők ezt hogy tudják, s honnan? Nem tudom. Még egy pillanatra vissza utalnék a tervezőre, San Yupli-re, akit említettem még a videó elején. Nagyon sokan megnézik az autót. Attól függetlenül, hogy 5 éve van az utakon, ebben a megypirosban, azért brutál parkolóban, mindenhol nagyon nézték, láttam. Megakadt rajtuk a tekintete. Akinek tukszonja van, az aztán még durvábban megnézi, mert általában fehérbe, szürkébe, és ilyen lehetetlen színekbe válogassák az emberek. És akkor ilyenkor nézi, hogy azt, milyen szép lett volna, ha ilyet választ. Ezt ma sok mindenki arcán látta. De szépen lehet fűzni vele, de. Tehát nekem azt a feelinget nyújtja, mint régen, mikor egy autó megjelentek az 1.9 TDI-k, vagy a 2 liter TDI 140 ló van, azokat éreztük kijönnek, hogy azt a mindenit. Tép szét mindent, mindenhonnan megy ember. Na, ezek olyanok most. Ezek az új hibridek. Mindig mindennek megvan a divatja. Most a hibridek divatját éljük. Mikor én az egész autózásba belefogtam, akkor pont az 1 literes, 3 hengeres motorok divatját éltük, mindenbe azt rakták. Most mindenben hibrid van, a kicsi várositól a nagy SUV-ig. Nekem ez tetszik, ez a divat. Az nem tetszett, élvezet. Minden pillanata. Úgy, ahogy a múltkor elmondtam például a Sea Lion 5-nél, hogy ha családi autónak kellene, és hosszúba járkálnák, megvenném ezt bárhová. Ezt rövidbe, városba, kanyargós hegyi utakra, szépen betámaszt a kanyarba, azt a mindenit neki. Eskanyar, cák, súlypont, gyönyörű, gyönyörű, na, úgy viselkedik, ahogy elvárod, ki tudod számítani. Itt jöttünk az i30-al is, Gergővel, és esküszöm, az is így ment, csak gyorsabban. Szinte elfelejtettem, hogy mutassam meg nektek, milyen a hely kínálat hátul. Tehát, jó, nem, ezért egy ökölnyi befér ide a lábamhoz. Nagyon kényelmes, könyöklővel, tetőablak most pont nincs elhúzva, de érződik szerintem, hogy mekkora hely van benne. Legalábbis. Tehát amikor nagy autóba ülsz, akkor érzed, hogy a sofőr olyan nagyon messze van tőle, és itt azt érzem. Ott szemben látható egy pont olyan, mint amilyent a Sazis nyereményjátékba ki fognak sorsolni. Ezúton is gratulálok a Sazinak, hogy újra egy Hyundai-t választott, és a tulajdonosának is majd, aki megnyeri. Láthatjátok, jó minőségű bőr itt is. Sem az ajtókon, sehol nem sporoltak. Itt is megvan a kis hálónk a takarásnak. 3 fokozatú ülésfűtés hátul. 2 USB Type-C. És külön fokot tudsz állítani, most nem indítom el az autót. És visszafele tartok a csibészekhez. Így egy hét után összegezve. Nehezen adom vissza ezt az autót. Volt pár ilyen még életemben. Köszi szépen, hogy nehezen adtam vissza valakinek egy autót. Ez most pont olyan. Nézzétek meg, mennyire finoman, sejmesen. Fáj. Úgy szeretem én az ilyen autókat, ahol nem gondolkozik a gázpedál, nem gondolkozik a futómű, semmi nem gondolkozik, hanem minden instant, azonnal. Mindenképp egy ilyen Tucsont én, ha vennék, akkor szerintem a hibrid verziót venném meg. Nem biztos, hogy a plugin-t választanám. A pici plusz erő az jól jön. Mindenkinek ahogy tetszik. Például a sima benzinest automatával 29-én már meg lehet venni. Én mindenképp valami ilyesmibe gondolkodnék. Ez lehet, hogy azért túl sok. Bár, ha már ilyen Toyota RAV4
árkategóriába gondolkodunk, akkor inkább ez 100-szor. Próbáljátok ki azt is, utána üljetek bele ebbe, és vigyétek haza. Tehát ez nem is kérdés. Nem is kérdés. Nem lennénk városon belül, még egy utolsót olyan gyorsulnék, leszakadna minden, de így is jelez a tábla felismerés. Betérik ide, szépen megmosom még utoljára. Köszönöm szépen, hogy velem voltatok. Na, ezt elnéztem, úgyhogy itt kell megforduljak. És akkor még egyszer köszönöm szépen, hogy velem voltatok. Jó autózást kívánok nektek. Várlak a következő videóban is. Sziasztok! Imádtam ezt a Hyundai-t, te. Imádtam.